جيت أول مرة غيتك عشقك حبيتك وانت حب الأول عنك ما تحول مهما غيابك طول غيابك وسنينك ليلي يا ليلي ويا عيني يا عيني يا ليلي يا ليلي شو يا عيني يا ليلي يا ليلي يا ليلي. عينك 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 بعشق نظرة عينك لو بتغيب عن عينك. Mai műsorunkban egy olyan jemeni származású tudóst szeretnénk bemutatni önöknek, aki immáron 17. éve él Magyarországon, és fiatal kora ellenére világhírnévre tett szert egyedülálló találmányával, mellyel az érszükületet gyógyítja, és egyre több embernek adja vissza a reményt az egészséges élethez. Dr. Khalid Neshwan Sába királynője országának fővárosából, Szanából származik. Szaná, vagy régi nevén Azal, a világ egyik legősibb városa, melyet a Krisztus előtti első évezredben alapított Noé fia, Sém. Az óváros különleges és csodálatos épületeiről híres, amilyenek sehol máshol nem találhatóak, csak Jemenben. Dr. Khalid Neshwan 1970-ben született a fővárosban, Szanában, és olyan kiváló eredménnyel végezte gimnáziumi tanulmányait, hogy lehetőséget kapott arra, hogy orvostudományi egyetemen tanulhasson tovább, akár külföldön is. Az akkori kedvező jemeni-magyar kapcsolatok és a magyarok iránti kíváncsisága miatt választotta Magyarországot. De én úgy gondolom, hogy én mindig Magyarországot második hazámnak tekintettem, itt tanultam, és itt mondhatom, szereztem tudásom javát. Ez természetes folyamat, hogy Magyarországot képviselhessem a nemzetközi versenyeken. És ez természetesen azt gondolom, ez is egyfajta üzenet is, hogy az ember származásától függetlenül képes más hazának, más országnak, más népnek is hasznot szerezni, és ez, azt gondolom, ez legyen egyfajta üzenet mindenkinek bárhol a Földön, hogy mégis egymásra vagyunk utalva, és mi egy nagy emberiség közösséghez tartozunk, mint emberek, hiszen Ádám és Éva a mi, tehát ősi szüleink, hogyha így szabad megfogalmaznunk, és nyilván akkor ez már a mesterkélt mű lett az emberiség fejlődésének folyamán, hogy több nemzetiségűvé vált és egyéb, de mégis tartozunk mi mindannyiunk egy közösséghez, az emberi közösséghez. Jemeni nép mindig büszke volt, hogy bármilyen tettért, nem csak amit én megtettem, hanem bármelyik jemeni ember megtett, saját otthonában, Jemenben, vagy nemzetközi szinten mindig büszke volt, és szerintem az is marad, és remélem, hogy is fog maradni a jövőben, hiszen az a kultúrából fakadóan, hiszen összetartóbbak az emberek, és nyilván az emberek közös ügynek érzik minden sikert, amit el tud írni egy jemeni külföldön. Neshwan Parasound találmányával már a világ legrangosabb díjait nyerte el Magyarország színeiben. 2004-ben a moszkvai nemzetközi találmányi kiállításon aranyérmet kapott, hazájában pedig Jemen legrangosabb kitüntetésével, Szaná aranyfokozatú érdemrendjével tüntették ki. 2005-ben Gdanskban a Marie Curie díj mellett megkapta Lengyelország aranyérmét, Bukarestben Romániájét, Nürnbergben pedig a jubileumi aranyérmet. 2006-ban a Genfi nemzetközi találmányi kiállításon szintén aranyéremmel díjazták, és Párizsban pedig a francia becsületrend emlékérmével tüntették ki. Ugyanebben az évben elnyerte Tajván nagydíját, nagy kupáját és a legjobb találmánynak járó díjat. Budapesten a Géniusz kiállításon az övé lett a Világ Feltalálói Szövetségének 2006. évi kupája, továbbá elnyerte Dél-Korea és Horvátország aranyérmét,
Szerbia pedig Nikola Tesla emlékéremmel tüntette ki. 2006-ban Magyarországon pedig ő lett az év feltalálója. Aranyérmet szerzett legutóbb Szöulban, aranyérmet szerzett a Tesla Festen, és aranyérmet szerzett Zágrábban. Vándordíjat, az év feltalálója vándordíját az új tulajdonosnak átadja. Khaled Nasman nyerte el az év feltalálója. Az év feltalálója díjat, méghozzá 40 pontot gyűjtött össze, tehát szeretettel gratulálunk. Az 5. helyezett egyébként Papgyörgy és társai voltak, a 4. Karács Szabó. A doktor úr által megalkotott készülék infra, illetve ultrahangot bocsát ki a beteg területre, és ennek hatására a beszűkült érszakasz közvetlen közelében lévő mellékereket keringésképzésre készteti. Ahhoz, hogy ezek az új erek átvegyék a beteg szakasztól a működést, csupán 4 hétre van szükség. Az eddigi eredmények azt mutatják, hogy azok a betegek, akiket az érszűkület már szinte járásképtelenné tett, a kezelések után egyre nagyobb távolságok megtételére képesek, közben fájdalmaik fokozatosan megszűnnek, a lábuk pedig visszanyeri normális hőmérsékletét. Én azt gondolom, nagyon sokan azt gondolják, hogy az ember elkezd foglalkozni bizonyos területtel, ez valami ilyen kedvező vagy kedvenc terület. Én számomra az nincsen, hiszen én nagyon érzelmes ember vagyok. Nekem, ha valami ösztönzi a lelkemet, mindegy mi az, akkor az már fogja érdekelni engem, és tovább fogok vele foglalkozni. Tehát ez a lényeg, hogy érintsen meg engem lelkileg ez a dolog. Az érszűkülettel eleve, tehát régen egyáltalán nem is jutott eszembe, hogy foglalkozom érszűkülettel, hanem egyszerűen a gyakorlat folyamán, tehát amikor a munka során, mint sebész, nap mint nap szembesültem ebben a tényel, és láttam, hogy a betegeink makkora szenvedést tudnak élni, nem csak fizikai értelemben, hanem lelki, és leginkább a lelki, amit számunkra, mint orvosok, mondhatom, mintha láthatatlan lenne. Hiszen azokat a fájdalmakat belül érzi, és nyilván az a szociális életében változás ér a beteg. Hiszen a beteg nem mindegy neki, hogy ő család altartó volt egy darabig, és utána már altartottak közé válik, és a család ilyenként már gondoskodik róla, tehát neki számomra ez óriási lelki trauma az egész folyamat. És nyilván, amikor mindenkinek van célkitűzései az életben, és ahhoz kellene az egészség. Mikor az egészség ilyen hanyatlásba kerül, az óriási arcot jelentene a beteg számára. Mi, mint orvosok, csak azt látjuk a fizikai változások, ugye a lábán, hogy változik a lába, a színe, stb., amit ő elmesél, mint járástávolság. Tehát egy fizikai értelemben tünetekről beszélünk, tüneteket figyeljük. És azok, ami háttérben vannak, amit él a beteg, sajnálatos módon mondhatom láthatatlan, és talán az élet nehézségei miatt, vagy az élet körülményei nem is adnak lehetőséget nekünk, mint orvosok, hogy próbáljuk átlátni, hogy egyáltalán mi van a függöny mögött, hogy mit érez ez az ember. És mondhatom, én kicsit közelebb kerültem betegeim lelki állapotához, lelki világához, beszélgettem velük, éreztem, sőt, voltak olyan titkos látogatások, még senki nem tudta, hogy betegeimet is látogattam saját otthonokba. És láttam, hogy mi zajlik le ott az életben. Mekkora keserves életet él a beteg, amikor egy olyan helyzetben van, hogy egyszerűen egy tehetetlen emberré válik, és érzi, hogy a családjának, mindenkinek egy teher. És ez az érzés, ez gyötrelmes érzés. Ha valaki belegondol, ez nem olyan egyszerű ez a gondolat. És nyilván kezdtem gondolkodni, hogy hogy lehetne segíteni, hogy lehet az életminőségünkön javítani.
És kezdtem figyelni a folyamatokat, hogy mi vezet esetleg a javuláshoz, kezdtem az irodalomban nézni, stb. És nyilván egy évek kutatása után, hála Istennek, tehát eljutottam idáig, hogy most az a National Parasound készülék már itt a gyakorlatban alkalmazható, ebben tudunk gyógyítani, tudunk segíteni, és igen, nagyon sok embernek a sorsát megváltoztatni. És itt a nagy dolog, természetesen. Hála Istennek én természetesen a számomra nem volt terv, hogy tehát itt a nemzetközi versenyeken világszerte, tehát mindenütt mondhatom aranyérmet sikerült elnyerném, és egyéb nagy díjakat. És nemrég Magyarország évfeltalálója lettem 2006-ban, és sokan azt gondolták, hogy én ugrálni fogok örömömben, hogy nem tudom mennyit kaptam. Isten igazából az nekem egyfajta elismerés jelent természetesen, aminek örülök, de annál is nagyobb öröm a számomra, amit mindig ezt így élem, a beteg mosolya a gyógyulás után. Nekem az a legnagyobb díj. És ezt tényleg úgy érzem, és öröm, és élménnyel távozok haza, és ez mindig megőrzöm a szívemben. És ez, azt gondolom, hogy ez a legfontosabb. És ha ez az ösztönzés megmarad az emberben, azt gondolom, hogy még biztosan tovább tud alkotni, többet is fog alkotni, és úgy érzem, hogy ez energia bennem, tehát ez lakozik, és úgy érzem, hogy képes vagyok még tenni is az embertársaim számára, és fogok tenni. A találmányon, természetesen a találmány nem csak most a magyarok számára van kitalálva, hanem ez minden emberhez kell, hogy eljusson. Jelen terveink, és most folyamatban vannak tehát a tervek, több országba fog kerülni nemzetközi szinten, több centrum fog létesülni, szinte távoli tervekben minden országban, mert mindenütt érzékületes betegek vannak. És nyilvánvaló etikai kötelességem, hogy az én hazámban, Jemenben kell, hogy oda kerüljön ezzel járás, és jemeni embereket is szolgálja. Úgyhogy ez most mondhatom közeli és távoli tervekben egyaránt, ami illeti a találmányt. Még fogunk versenyezni továbbiakban, hiszen már elindult egy folyamat, mint Magyar Fatalák Egyesületének a tagja, de ez nem cél természetesen, csak egy eszköz az elismeréshez, mert ahhoz, hogy egy eljárás talpon tud állni, így szabad mondani, akkor nyilván kell, hogy elismerés kapjon a tudományos közösségben. Nyilván most is tudományos tesztelések is folynak Magyarországon, közeli jövőben, Németországban is fognak folyni. Már voltak a múltban, hála Istennek egyre nagyobb elismerést tudunk elérni ebben, de ez része az egész folyamatnak. Egyéb tehát tervek vannak, természetesen a jövőben néhány találmányom is van, amiről jelen pillanatban nem szeretnék nyilatkozni, amíg nem kerül a megvalósításhoz. Tehát amikor már megvalósítottam, és eredményeit érezzük, látjuk, és tudom, és az emberek tényleg élvezik ennek a hasznát, akkor nyilván akkor már publikus, de ezen dolgozom, és fogok dolgozni a jövőben. De nem csak a tudomány, hanem az irodalom területén is ismertté vált, hiszen gyermekkora óta ír verseket, melyek jemeni napilapokban, folyóiratokban jelentek meg, sőt meg is zenésítették őket. Magyarországra érkezése után 1 év múlva írta az első versét magyarul, és azóta is folyamatosan ír. 2001-ben jelent meg verseket, novellákat, aforizmákat tartalmazó első kötete, melyért a Társadalmi Egyesülések Országos Szövetsége a 2001. évi irodalmi díjjal jutalmazta. A versírás, ez egyfajta eszköz, egy kimagasló kifejezési formában, nem mindennapi kifejezésekben. És természetesen a vers, ez egy, mondhatom, szellemi kaland, amelyben az ember kiöntheti a lelkét, mondom, egy költő, egy olyan pillanatban, amikor, mondhatom, megbízható barátot nem talál. És az számára a mindenkori elérhető barát, maga a vers. És nyilván mi társas lények vagyunk, tehát mi mindig szükségünk van a kommunikációra. Ez egyfajta kommunikáció természetesen az emberek számára. Fontos, hogy mások is
akár vagy visszajelzések révén tudják jelezni, hogy elérte őket ez egyfajta kommunikáció, vagy ha látjuk, hogy ők is, mondhatom, tudják kifejezni önmagukat ezáltal, az írás által, amit mondhatom egy költő írt. Tehát ez nagyon fontos tényező, mert az ember nem csak nem önmagával kommunikál természetesen, az embertársaival. És ez a természetes, ez a normális. Tehát egy kommunikációs eszköz, de ez, ahogy mondtam, egy szellemi kaland. De aminek természetesen feltételei vannak, hogy ez legyen kimagasló. Az, hogy az ember miért ír verset, ez olyan, ami erre szerintem senki nem tud válaszolni. Nyilván nagyon sok ösztönzés szokott kialakulni az életben, a környezetben, a tanulmányok során, stb. Én azt tudom mondani, hogy én gyermekkorom óta írok verseket, és biztosan én kaptam visszajelzéseket. Az ember, ha nem kap megerősítést a környezetétől, biztos van, hogy előbb-utóbb ez az egyfajta ösztönzés hanyatlásra fog kerülni. Nyilván a környezetemben, amikor kicsi, tehát gyermek voltam, akkor dicsértek, tetszésüket is kifejezték, és nyilván ez egyfajta erősítés adott nekem, hogy tovább folytassam az írás, és akkor még az ihlet megszületése is. Ez egyfajta kibontakozási lehetőség a számomra, és egyfajta kommunikációs eszköz a megbízható barátomon keresztül, a versen keresztül. 2002-ben megalapította a Sába Alapítványt, és eddig 7 könyvet jelentetett meg az arab világról. Szíriáról, Libanonról, Dubájról, Tunéziáról, Jordániáról, Marokkóról és természetesen Jemenről, valamint ezek mellett még 3 verk kiadásra. Tulajdonképpen én, mint jemeni állampolgár vagyok itt Magyarországon. Én az igazi nagykövet vagyok. Nem az, aki a jemeni zászlót lopogtatja ott az asztalán, vagy az autóján esetleg. Az csak politikai értelemben nagykövet, aki képviseli az ottani politikát vagy egyebet. Én, mint civil ember, én vagyok az igazi nagykövet. Nem csak én, mindenki, aki külföldön él. Én nyilván ahhoz, hogy én beszéljek a kultúrámról, hiába bármit mondhatok. Hiába bármilyen jó dolgot is említhetek, hiszen az emberek leginkább a saját dolgait mindig szeretik kiemelni. Ez alaptermészet az emberben, és ösztön, hogy mindig szeretne emelni magát, stb. Mi a környezeti vagy hozzátartozó. Én ahhoz, hogy beszéljek Jemen kultúrájáról, vagy az én kultúrámról, vagy a mi szellemiségünkről, nekem ahhoz kell, hogy példakép legyek. Ahhoz kell, hogy életformává váljon az, és lássák rajtam azok az emberek körülöttem vannak, ahol én élek. És ez nyilván tükrözi az én kultúrámat, és azáltal ismerik meg az én kultúrámat. Ismerik, hogy én hogy közelítem meg őket, az embertársaimat. Pont ez a jemeni kultúra. Ez a jemeni kultúra, ami bennem megtestesülhet, ha így szabad megfogalmaznom, a viselkedéseimmel, az etikai normámmal, stb. Én nagykövet vagyok. Én és nyilván az is feladatnak tekintem, hogy amit tehetek az én hazámért, akkor nekem meg kell tennem. Meg kell tennem. És én azt gondolom, ez a legkevesebb, amit tehettem. Most próbáltam az egész arab világot természetesen az én saját módom szerint lehetőségeimnek felkarolni, és így eddig sikerült 7 könyvet megjelentetni, 7 különböző arab államról, többek közt Jemenről. Jó formában, hiteles formában, hiszen sajnos nagyon sokan írnak az arab világról, politikai oknál fogva hamis információval látják a magyar népet, és én azt gondolom, ez most nem evesztes maga a magyar nép, vagyis a jemeni nép, vagy az arab világ, hanem maga a magyar nép, hiszen hamis információt kaptak. És ez óriási probléma, és azt gondolom, ez a feladatom, itt a hiteles információt közölni a kedves magyar néppel, és ugyanakkor az én hazámnak kellene szolgálatot tennem. Én nagykövet vagyok itt. És ezért ezeket a lehetőséget próbáltam, hál' Istennek sikerült, és még az többi arab államról is könyvek meg fognak jelenni. Jelen pillanatban magyar nyelven jelentek meg ezek a könyvek, hosszú távú terveink szerint német nyelven, francia nyelven és angol nyelven meg fognak jelenni a Európa szerte és az egyéb államban, tehát nemzetközi szinten. Hiszen
ha már ez a lehetőség nyílt előttem, és nyilván nem nyílt könnyedén, hanem én megpróbáltam nyitni az utat. Mert manapság egy könyvet megjelentetni nem olyan egyszerű. Kapcsolataim révén próbáltam ezt a lehetőséget, és hál' Istennek ideig eljutottunk. Nyilván biztos a naptárt is láttak, ami 2006-ban Jemenről, képes naptárt, ami az hazámról, hogy közelebb megismerjék a magyarok. És ez nyilván az emberi érzéseket is szül, és ezáltal közelebb kerülnek így az emberek egymáshoz. Több információk lesz egymásról, és ugyanakkor gazdasági értelemben is egyfajta ösztönzés is jelent a befektetőknek, vagy akár Jemenben, vagy az arab világban, vagy Magyarországon, és ez már megnyilvánult nyilván abban a kapcsolatban, amikor a szaúd-arábiai herceget sikerült eljuttatnunk ide Magyarországra, és egyéb tehát befektetések is voltak Magyarországon, ami hasznosak a magyar nép számára, és nyilván a jövőben is fogunk tenni ezért ez ilyen ügyekben. Próbáltunk olyan lehetőséget elindítani, amely a testvérvárosi kapcsolatok létesítésére Magyarország és Jemen között, amit elindult egy folyamat, ami Ádan és Pécs között. És remélhetőleg a jövőben Szanaa és Budapest között lesz egy ilyen testvérvárosi kapcsolat, amely tudományos értelemben lesz, hogy egyetemek részben egyesülnek, kutatók utaznak, tehát kutatócsere lesz, tapasztalatcsere, és ez mind egyre gazdagabbá teszik a kapcsolatot, és nyilván a tapasztalatot és egyéb iránt. Magyarországon tagja az Orvosi Kamarának, a Magyarok Nemzetközi Orvostudományi Akadémiájának, ahol a közel-keleti külkapcsolatok elnöke, sebész, laparoszkópos szakorvos, érszűkületkutató és specialista, egészségügyi szakmenedzser, és mindemellett ő az Arab Világ Szellemi Alkotói Szövetségnek a tiszteletbeli elnöke is. Nagyon érdekelne bennünket, hogy hazájában, Jemenben hogyan értékelik sikereit, és miben nyilvánul ez meg. Nem csak tervek, én azt gondolom, hogy mióta vagyok Magyarországon, régebben a jemeniek alig tudtak Magyarországról. Valóban, régebben néha úgy volt a köztudatban, hogy Magyarország egy kis város a Szovjetunió birodalmában összeolvasztva valahol. Ez a valóság. Sokan így is tudták, gondolom, annak idején a szocialista rendszerben, vagy a kommunista rendszerben. Mi tekintettel arra, hogy mindig közé teszik jemeni híradókban, jemeni hírekben, az újságban minden siker, ami Magyarországban, természetesen Magyarország nagyon egyre többen ismerték Magyarországot, ráadásul bemutattok anyagot is Magyarországról, sőt, fel is olvastam verseimet magyarul jemeni tévében, és meghallották, hogy hangzik magyar nyelv. Természetesen ez egyfajta kapcsolatrendszer, és nyilván ezek a dolgok indirekt módon elvezetnek a gazdasági kapcsolatokhoz és egyébhez, és mi tudjuk jól, hogy a MOL vállalat Jemenben olajkotakat, és ez nyilván a magyar gazdaságnak csak előnyös lehet, és ez természetesen nem mondhatom azt, hogy direkt módon, hogy ez egyfajta ismerkedés, hogy ismerik egymást, az érdeklődést kiváltani a befektetőknél, és egyéb, ez mind valahogy el fog vezetni odáig, hogy mindenki nép számára előnyös legyen, gazdasági értelemben és kulturális értelemben.